Nézzük meg, hogy működik a dugulás elhárító. Az üstön van egy 76 mm-es kifolyócsonk, 2,5 colos csap. Ha sűrűbb alapanyagot töltünk az üstbe, ritkán, de előfordulhat, hogy eldugul. Erre ad megoldást a dugulás elhárító. A működési mechanizmusa a következő. Nyitott állapotban ilyenkor ugye nincs kifolyás, mert valahol a rendszerbe dugulás lépett fel. Ezt a csapot meg kell nyitni. A félcolos csapon keresztül a cső egészen a kifolyó ív belső részébe a könyökig fog jutni, és ezt a műanyag elemet fel tudjuk csavarni a csapnak a félcolos menetére, ütközésig. A dugulás elhárítóhoz csapvizet tudunk csatlakoztatni, és ebben az esetben, hogyha megnyitjuk a csapot, akkor közvetlenül ki tudjuk mosni, fel tudjuk lazítani esetleg a dugulás környezetét. Amikor elindul a rendszer, elég, ha ezt kirántjuk, és el tudjuk zárni rögtön a kifolyó csapot, és ilyenkor már el tudjuk zárni a vizet is. A csövön van egy ütközőpont, tehát amikor a dugulás fellazult és elindul a kifolyás, akkor ütközésig ki tudjuk rántani, és ebben az esetben már nem lesz útjában a cső a golyós csapnak, rögtön el tudjuk zárni. Víznyomás és mechanikai mozgatás mellett, ha a dugulás fellazult, csak kirántjuk, elzárjuk, és a csapot is elzárjuk. A dugulás elhárító bármelyik gép kifolyóívével kompatibilis.